Sziasztok, jöttünk a harmadik résszel. És Lila megint akkor állította meg, hogy a második részben sem tudtunk köszönni. Igen, mindegy. Ne gyere be! De bejöhet. Hát jó, de akkor ne lássák, mert zavaró. Na. De láthassák, ő a kis Jó öcsét. van. Boti, még nem raktad fel a 2 autós poszteredet. Mindegy, nem érdekel. Suliból hoztam neked. Jó, majd felrakom. Tök ingyen volt amúgy a portálnál. De Lila, nem kéne megállítanunk egy kicsit? Már most a nézőknek mi élvezet van abban, hogy mi gyurkásszuk a slime-ot? Nem tudom, úgyhogy megállítom. Na, szóval hát elég sokat vágtunk. Nagyjából 2 részre osztottuk a slime-ot, és most már jobb állaga van a slime-nak, tehát most már így lehet vele játszani. Egyik kezemről sikeresen leszettem. A másik kezem viszont még mindig slime-os. Boti! Mondd el, amit fel akartunk venni. Gyerünk, Boti! Mondd el azt a hülyeségedet. Oké. Készen álltok? Igen. Jó. Remélem a nézők tükre nem fog betörni. Nem megy. Nem tudja! Azt Légy szíves. te, 1000 ember előtt én sem mondanék el egy idióta szöveget. Alig látják valahányan. Ki keres rá Hát ja, nap, mint mondjuk nap? normál Ki ember... keres rá nap, mint nap arra, hogy Réka és Lilla? Nem tudom. Sajnos. Tudjátok, azt hiszitek, hogy mindenki kiutál, pedig mindenki imád. Csak Réka hiszi, azt én bízok a sikerünkben. Jó van, akkor én is. Réka, egy éve Én nem kezdtük. merek. Egy éve kezdtük, jó? És alig van fönt videó. Igen, tehát még nem lehet sok követnünk. És én jobban kell állítani Jó, a az kamerát, igaz. hogy lássák, hogy mi van az asztalon. Tényleg. Ezekkel a csodaszép slime-okkal. Megkaphatom azt a részét is? Ne, de akkor szedd le először mindkét a kezemről. Cuki! Megpróbálok csinálni egy hólyagot. De ez így is csillog. Igen! Ó, sikerült! Itt a bubá! Nászálkáma! De ne, Boti! Várjál, Boti kezéről is szedd le a slime-ot, Lilla. Nem elboldogulok én. De mindenhonnan, Lillus. Mindjárt este. Még csak 3 perces a harmadik rész. Ja, de amúgy ezt kivágom, hogy Lilla tisztogat. De csak a fejemre. Na, visszatértünk, most már egybe van a slime. Hólyag! Az nem sikerült. Szedd le! Szedd le, kér! És ilyen zöld lett a kezem. Boti, te mit csinálsz? Neked kezet kéne mosnod. Most megpróbálok csinálni még egyszer egy hólyagot, Gréta. Gréta? Ne oltsd le a villanyt! Sötét van. Nem már. Bakker. Persze, hogy beverem a fejem az ágyamba. Igen, én nem is ki nem tudná. Amúgy Lila. De most már sokkal jobb állaga van a slime-nak. Én mondtam, hogy csak gyurkászni kell. Csak az a baj, hogy sötétebb lett, pedig világosan szép volt. Hát de így is nagyon szép, így még smaragd zöldebb. Igaz, de nekem világos jobban tetszett. Nekem is mondjuk ilyen kékesen. De így is tök jó. Kevesebb ételfestéket kellett volna rakjunk. Vagy több kéket. Nem, a kék sötétíti. Ja. De akkor nem lett volna sötét, hogyha nem raktunk volna bele túl sok ételszínet. Most megpróbálok Csak csinálni egy elkezdtük. nagy hólyagot.
Nem biztos, hogy nagy lesz, de reménykedjetek, szurkoljatok nekem. Csak először itt az asztalon kinyújtom. Így. Sikerekre kell menni, srácok. Vagy lányok. Mind a kettő. Ezért most... Á. Ez nem sikerül. Itt van. Most nem nyújtom ki annyira nagyon. És az a jó, hogy így könnyű is összeszedni. Na most én is próbálok egy hólyagot. Jó. Hólyagos, placikus, misztikus. Ne, Hoztam egy rugdós. ingyen lufit. Nem Jó, de érdekli. csukd be magad után. A nézőket nem érdekli a lufid. Szerintem már... Ami amúgy az én lufim. De most kit érdekel egy videóban egy lufi? Hát főleg egy slime készítés. Hát Botit érdekli. De ő a videóban is szerepel. Na jó. De attól még valakit érdekelhet, például Ki tudja a ezt? 3 éveseket. Én. Ezt ki tudja? Rajtunk kívül. Én is tudom. Ami nagyon egyszerű. Most ezt is megtanítjuk. Összeteszünk Sziasztok, én a Botika vagyok, és kék itt van velem tenyerünket. Illetkai. Ja, nem. Így kell összetenni, A lufitkai. hogy így legyen a kezetek. Nem, De. különben így rendesen, és ezt a kettőt így elfordítjátok, és így. És van egy könnyebb mód, hogy ezt így és így egybe rakjátok. Tehát így van a kezetek, ezt megfordítjátok, és összetesz. És I have a jobb kéz. I have a bal kéz. Ó. Kész is van. Igen! Ne, hogy hozzáéri, öcskös. Várjál, figyeljetek! Itt lehet vele dobálni. Tépni kell, és nem húzni. Na szavaztak, én most Felezni kell. videóból, mert meghaltam. Nem halt meg amúgy, csak meghibbant. Valaki látott egy citát az útterületen. Amúgy, ha nem tudnátok, én cicarajongó vagyok. Sajnos. Mániákus. Rékának cica függősége van. Nem is igaz. De. Jó, na, talán egy picit. Meglátok az utcán egy macskát? Cica! Na pont ez a cica függőség. Egy hónapban, ha egyszer élőben nem látok cicát, Akkor Réka meghal. baj lesz. Vagy hát legalább nem muszáj amúgy élőben, csak legalább képen. Amúgy az megvan, mert ugye mutattam is az előző részben, hogy van cicás poszterem, meg itt van egy famacskám. Karácsonyra kaptam. Beszélj hangosabban. Karácsonyra kaptam! Meg amúgy még... Hát... tabletemen is vannak cicás képek, egy videó is, szóval nincs gáz. Csináljunk valami izgisebbet, mert ez így unalmas. Jó, várjál! Tényleg, csinálnunk kéne. Gyerekek, mit csináljunk? Amúgy elköszönhetnénk, mert tudom. végül is ez a rész csak arról szólt, hogy próbálgattuk a slime-ot. Igen, mert végre kész lett. Szóval most már akkor jó a slime is. Köszi szépen, Nem hogy... mutassuk közelről. Várj, borítsuk be így az egész kamerát. Mármint nem úgy, hogy rátapasztjuk, hanem tudod. Nézd, azt mondjuk egy pixelnyi kis slime. Nem, várjatok. Megmutatom. Jobban is lehet. Így mondjuk. Nem, várjatok. Az egész kamerát én meg takarja. tudom. Én meg tudom csinálni. Nem látok sajba. Na jó.
Amúgy a slime jó lett, köszi szépen, hogy itt voltatok. És Ha tetszett ez a iratkozzatok videó, fel. akkor nyomjatok egy lájkot. És iratkozzatok fel. Legalább 15 feliratkozó jöjjön össze. És Vagy 100, legalább 100 feliratkozó. Lilla, aki a kicsit nem becsüli, Hát a 100 az kicsi. hát nem hozzánk képest. Például Anett és Ancsához képest a 100 feliratkozó az rich pitch. Mert ők aztán értenek a videózáshoz. Amúgy, Meg van rendes kamerájuk, nem úgy, mintha hogy mi ja, telefonról, meg tabletről videózunk. Ja. De mindegy, sziasztok! Hogyha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ezt már elmondtuk. Sziasztok! Sziasztok! Öröm